támadását keltenék a viborgiak. Eladják, Amarein megkaparintja, Frátjó, Abramovics kipattanó, jó, nyugalom, 50 másodperc, miénk az utolsó támadás. Abramovics megfogta Frampfjord zicserét, és ezt most meg kéne próbálni végigjátszani, hát ezt már senki nem bírja. Állva, hát én persze már a bemelegítésre, illetve ülve már a bemelegítésre bírtam. Na nézzük, Tomori, Zácsik, Tomori, 25 másodperc, Szucsánszki, Zácsik, le a szélre, és 7 méterest, adjuk már egy 7 méterest, miért csak szabad dobás? Hát mi ez, ha nem 7 méteres? 15 másodperc van hátra. Szarka hát helyzetben volt. Helyzetben lőtt ráadásul. Még mindig van 13 másodperc. Itt most már nagyon nincs idő sakkozni. Tomori, lehúzzák a mezét. 7 méteres! Befújták a 7 méteres, kérem szépen. Hát, ha valami, akkor talán az előző volt ez, és ez nem annyira. 3 másodperccel a vége előtt. Na, ki fog odaállni, lányok? Zácsik Szandra fog odaállni. Nagyon ritka az ilyen, de igazából nem merek oda nézni. Na gyerünk, Szani! Gyerünk! 32-32! Gyerünk! Jó! Tovább jutott a Ferencváros, kérem szépen! Tovább jutott a Ferencváros! Megcsinálták! 33-32! Hú, mi volt itt? Elek Gábor és mindenki a mennyben érzi most magát! Bravo, lányok! Hát ezt vajon hogyan csináltátok? Zácsik Szandra, aki bedobta az utolsó hetest, úgyhogy előtte 2 is kimaradt, és kivertük az elmúlt 2 év